iszonyat pénz mozog ebben a bizniszben. A szientológiáról nyugodtan kijelenthető, hogy a gazdag emberek sportja. Az összes szolgáltatás elvégzése több mint 100 millió forintba kerül, és elvárás az egyház projektjeinek bőkezű támogatása is. Ennek okán a kezdetektől fogva cégtulajdonosok és vállalkozók voltak a célkeresztben. Számos szientológus találunk az üzleti tanácsadók, trénerek és konzultánsok között. Az ő valós céljuk az, hogy idővel az egyház szolgáltatásai felé tereljék az ügyfeleiket azért, hogy ott éljék fel tartalékaikat. Mikor találkoztál először a szientológiával? 2011-12 környékén léptem be egy üzleti klubba. Az egész úgy kezdődött, hogy kaptam egy e-mailt, és akkor sem tudtam, hogy honnan, de úgy elolvastam, mert üzleti klub, meg és abba volt leírva, hogy mi a klub lényege, hol van, mik a funkciói, feladat, kitűzések. Szimpatikus volt így a elején, és mondták, hogy ingyenesen el lehet menni első 2-3 alkalommal, és akkor alkalmaz, akkor csatlakozol, és akkor ott vagy. Persze az járt oda a kis falusi agyam, hogy aha, elmegyek, és mindenki tőlem, és akkor, wow, és akkor Ford Mustang, tudod. Nem így lett, de amúgy tényleg mindenki tőlünk rendelt. Hogy az e-mail címem honnan volt meg nekik, ez egy az történet, hogy volt egy ilyen városi bolthálózat, és az üzleti klubnak a tulajdonosa ismerte annak a hálózatnak a ügyvezetőjét, aki vitte azt az egész boltot, mert hogy kéne e-mail cím, kapott 3000-et, és akkor az enyém is ott volt benne. És akkor, de. Jó, ez ma amikor GDPR van, ez így kicsit fele másnak hangzik, de akkor sem értettem, de mondom, hogy ha hasznos, akkor mondom, akkor miért ne? Tehát, ha szembe jön egy ilyen karmatikus sztori. Amit ott először tapasztaltam, azért tök szimpatikus, tök fun. Érte mindenki, szia, hogy nem vagy, egyből bemutatkozás, nem vagyok ezt hozzászokva. Ott találkoztam több cégvezetővel, tulajdonossal, vagy helyi képviselővel, tehát a nagy multinak helyi képviselőjével is például. Voltak nagyon-nagyon magas szinten kereső emberek, meg voltak az én szintemen is, de úgy nem ijesztették az emberre, hogy te most jöttél, meg új vagy, meg idő. Tök segítőkész, tök normálisan álltak a újakhoz. A klubnak az egyik alapelve az volt, hogy a tagok egymás közül vásárolnak. Egymás között költik el a pénzt. Tehát, hogyha van egy pék, akkor mi attól a pékségtől vásárolunk. Hogyha ott van egy szabó, akkor mi attól a szabóhoz megyünk, és akkor varatunk magunknak például itt a öltönyt. Hát ez valakit annyira beszippant, mondok egy példát, elvittem egy ismerősömet, pár alkalom után ugye már vihettél vendéget. És néha együtt dolgoztunk ezzel a hölgyel, mondom, gyere, mondom, nézzük meg, hogy mi újság van, mit tudsz ott csinálni. Olyan impulzust kapott az első ingyenes alkalommal, hogy mentünk haza, és átment a kocsival a piros lámpán. El volt varázsolva. Mondom, itt tál vagy, mi van? Mert mondom, kezdek félni melletteni át. Ha normális emberi értékrendel állsz egy társaságon belül, akkor tudod azt, hogy a te személyiséged úgy kihez vonzódik jobban. És nekem is kialakult egy kis kör ott. És akkor járkált egy kis hölgy ott, tudtuk, hogy nincs vállalkozása, csak valami mindig ott volt. Nem értettem, hogy miért, hogy ez neki miért jó, hogy ott van, de hagyd legyen, hát engem nem zavar, hát meg amúgy is, hát miért ne lehetne ott? Hát ha egyszer valami
tudod neki úgy, tudod, már akkor ott jársz, hogy akkor segítesz neki. Tudod? Marha jó érzés, mikor akinek tud segíteni. És egyszer csak így nem jött. És akkor érzem, hogy olyan kis hölgy, ki van Hollandiába. Na minek? Valami dolga van. És utána derült ki, hogy ő valamit csinált, vagy nem jól csinált, és akkor elküldték Hollandiába ilyen az ottani szientológiai központba például. Hát, mint utólag kiderült, egy szientológus üzletember hozta létre ezt az üzleti klubot. Itt az volt a lényeg, hogy felépíteni egy olyan üzletember, vagy inkább vállalkozónak hívjuk ezeket, mint üzletembernek, olyan vállalkozói közeget, amelynek a tagdíj befizetései és a meghívott szintén szientológus előadók előadására befizetett plusz összeg egy elég nagy egészet alkotva tudja támogatni a szientológia egyházat. De inkább ezt ilyen gittegyletnek szoktam hívni, mint egyháznak. Akkor ugorjunk 2012 olyan december környékére. De lehet, hogy inkább ősz. Tehát, hogy 2012 vége környéke. Minden egyes üzleti találkozó alkalmával kaptunk egy papírt. Név, hogy érezted magad, kinek tudnál segíteni üzleti ajánlásokat. Tehát ez így marha jól működött egyébként, hogyha nekem szükségem volt egy új beszállítóra, vagy új alapanyagra, vagy valakire, körbekérdeztem, hogy a gyerekek ki tudna ilyet valahol az országban, vagy a világon beszerezni, mondták, hogy én, telefonszámcsere, megbeszéltük, A. működött, B. nem működött, de akkor is legalább beszélgettük és megismertük egymást. Tehát ebből a szempontból egy üzleti klub, mint ez, azonban, ha jól tud működni. És ezekre a papírokra egy idő után elkezdtek ilyen idézeteket nyomtatni. Én nem vagyok ez a nagy idézetes típus egyébként. Volt van idézet, és akkor mit tudom, zárójelben LRH. Hát mondom, az meg ki. Tehát nem is érdekelt egyébként, meg. Tehát figyelj, egy 1500 lekes kis faluban lakom. Ott az, hogy szientológia, tehát senki nem vágja. Tehát fogalmuk sincs. Tehát ott teljesen más problémái vannak az embereknek, mint a szientológia egyébként. Tehát másfél óránként megy be a városba a busz, tehát az a legnagyobb probléma ott. És LRH, jó, alájöttem, hogy mit tudom én, a Petivel, vagy a Zsoltival egyeztettem ennyit, mindig odaírtuk, hogy mennyi pénzt kötöttünk el egymás között, és akkor volt ilyen havi verseny, és akkor azt meg lehetett nyerni, és kaptál serleget. Tehát ilyen, de tényleg having fun dolog volt ez. Van az interneten egy blog, a Conteo blog. Na, tegyük rendbe, ez nem az a Conteo, hogy én most hiszek abba, hogy gyík ember meg ilyenek. Ezt a Tiború nevű blogger csinálja, hatalmas figura, minden egyes adott Conteóról összegyűjti az összes fellehető adatot, és ezt tálalja. Nem mondja, hogy A vagy B vagy C, erről ezt mondják, és lehet rajta vitatkozni. És így megfogott, és akkor elkezdtem olvasgatni végig a blogot, több száz cikkel, hozzászólások, YouTube videók, tehát úgy el voltam ezzel mint hobbi. Ami is mindig is szerettem olvasni, úgyhogy ezek meg főleg jók voltak. És egyszer csak elérkeztem oda, hogy a szientológia egyház. És akkor úgy kezdődött, hogy szientológia egyházat, Lafayette Ron Hubbard, zárója LRH. Mondom, állj. Akkor itt most valami nem jó. És végigolvastam a cikket, közben már tudom, még most is áll a szélre a hátam, amikor így belegondolsz abba, hogy másfél év belefetszölt úgymond munka, másfél év belefetszölt emberekkel való kommunikáció után ez jön le. Ez olyan érzés volt, mint a kis filmes popkult utalás következik. A Közönséges bűnözők vége, mint film, az megvan? Hogy amikor a Fekete Zsaru összerakja, hogy a Kobayashi rá volt nyomtatva a teás csészére, meg ott volt a falon a fekete nő, a nagy darab, és onnan rakták össze a sztorit, kb. Ilyen felismerést képzelj el. És mi történt ekkor? Szerintem elszívtam egy doboz cigit. Valamiben vagy másfél évig, hetente egyszer, vagy de Isten kétszer, mert jön valami előadó, és akkor elmész meghallgatni. És ott összeismerkedsz emberekkel, akikre számítasz üzleti szempontból, egyébként barátságok is
szövődnek, már voltak házasságok, meg élettársi kapcsolatok is, miért ne? És akkor egyszer csak rájössz, hogy hogy ez most akkor mi? Elejétől nem lehet mondani, hogy gyerekek, ez egy üzleti klub, és akkor sincs semmi baj egyébként, ez egy üzleti klub, ilyen alapokon működünk, ezt a tanítást, vagy mit tudom, mit követjük, az pont. Nincs ebben semmi, de hogy miért nem mondják? Nekem a mai napig ez böki a csőrömet, egyébként pedig eltelt azóta 10 év, hogy miért nem ezzel kezdtük? Tehát egy üzleti kapcsolat egyébként mindig úgy kezdődik, hogy szia, én vagyok én, ezzel foglalkozom, ezt képviselem, ilyen nézetekkel. Kötünk-e bizniszt? 3 perc alatt el tudom dönteni valakiről, hogy hazudik vagy nem. Viszont ha kapsz egy olyan impulzus és megerősítést másfél éven keresztül, hogy jó, a csávónak kicsit furcsa stílusa, de amúgy jókat mond. Meg amiket mondanak a többiek is, meg az meghívott előadók is mondanak ilyen szemináriumok, vagy előadásokon, vagy nem tudom ezeket most hogy érdemes hívni. Tehát, ha egy vállalkozást vezetsz, vagy kezdesz, vagy kezdő vállalkozó vagy, és akkor ezeket a tanításokat, vagy módszereket, amiket ők mondanak, úgy elkezded alkalmazgatni, akkor így -1-ről a vállalkozást így felhoz a 0-ra. Az ugye nem olyan nagy lépés, de neked már az, hogy valami beindul, gyerekek, akkor valamit mi toljunk bele. És a blogcikk alatt a hozzászólások azok még így jöttek. És azok az előadók voltak nevesítve, akiknek én az előadásán, az üzleti klubon keresztül én voltam. És a legnagyobb para az a felismerés, hogy igen, akkor ez azért mondta azt, amit mondott, mert akkor ő erre akart ráutalni, és akkor mondom, wow! Amikor leesett a tantusz, utána már rájöttem, hogy az összes ilyen úgymond szerdai, meg hétvégi, amikor hétvégén volt a történet, ilyen előadás, az egy könyvből van. Melyik könyv? A Dianetika, meg az összes ilyen LRH-s könyvből van. Mindezt úgy egyébként, hogy mikor én bementem oda személyesen az első alkalommal, fogadtak az irodában, és a faluntól mindenhol diploma, minden. University, college, mindenki volt írva. London, a világ minden tájékáról. És egyszer így fél gondolattal megkérdeztem, hogy egyébként te hogy végeztél el College of London, hogy betűt nem beszélsz angolul. És akkor ott is valamit mondott, de nem is figyeltem rá, mert közben én is mentem mással beszélgetni. És ez is tudod, a végén esett le, hogy anyád, hülyének nézitek az ember, meg bárkit. Tehát amikor úgy látják rajtad, hogy te úgy erősen kifele lábalsz már a dizéből, és tényleg már csak a utolsó 3 forintért vagy bent, amit még ki tudsz valahonnan szedni, és nem burkoltan egyébként, akkor feltettek el nekem egy olyan kérdést, hogy egyébként a családomban ki az, aki engem hátráltat? És erre nagyon egyszerű választ adtam, mondtam, hogy 3 másodpercet van eltűnni előlem. Tehát mi ott arrafelé mi nem szoktunk így ügyvédeskedni, hogy most ügyvédi feljelentés, ott ököljog van. És abban szerintem jó vagyok. És akkor így mondtam, hogy figyeljetek, hagyjuk. Tehát nincs értelme, ezt meg benne halljam. Miután ott hagytad őket, hívtak még telefonon, próbáltak keresni? Persze, hát nem gondolod, hogy nem. Tehát ugyanúgy jöttek az e-mailek, meg volt SMS minden héten, hogy szia, hogy vagy, mi újság, rég láttanak meg ezért. De ez automatikusan be volt állítva, tehát mindenkinek elküldte. Tehát rettentő büszke volt arra, hogy hetente 3000 SMS küld el. Én meg dolgozok be. Tehát én arra voltam büszke. Akkor láttam, hogy megy fel az utcánkba a kocsi. Én pont mentem haza boltból, vagy valahonnan tudod, és akkor hát mondom, az házhoz jön. Tehát mondom, itt nincs mese. Mondom, annyi előnyt adok neki, hogy elszívok még egy cigit itt a keresztúton. No, hát ha elmegy, és akkor mindenkettőnek otthon töltjük az éjszakát. És úgy is lehet, hogy gondolom, hogy mentek egy köt, hogy hát ha kint vagyok, tesztek, rakocskatok az udvaron, vagy cigizek, vagy gyerekkel sétálgatok. De láttam, hogy megfordultak és jöttek le. Oda nem tudott volna máshoz menni, mert egyébként zsákutca. Sőt, amikor közhíré ment, hogy én már nem járok egyébként erre a klubra, akkor egy
srác fel is hívott, aki már régebben nem járt közénk, hogy na mi van, leesett a tantusz? Mondom, Vasiszlós tantusz? És mondta ennek, azt mondja, most jöttél rá, hogy ez szientológia? Hát mondom, most, de mondom, te tudtad? Azt mondja, hogy persze. Mondom, miért nem mondtad? Azt hittem, hogy tudod. És ment a 22-es csapdája, mondom, hagyjuk abba a beszélgetést, mert ez telefonszámlában sok lesz, hogyha igyekezünk erről beszélgetni. És tényleg én azt vettem észre, hogy egyébként a másfél év alatt csak nekem nem esett le. Olyan átvertek érzem magam így ebbe a szempontból. Elején is mondtam, hogy az elején miért nem ezzel kezdték. Egyébként vannak korszakalkotó ötletek is itt. Tehát itt jönnek. Van például egy nagyon szimpatikus, hogy miért van az, hogy itt Magyarországon havonta fizetünk kollégákat. Tehát, hogy havonta van fizetés. Hogyha hetente volna fizetés, akkor nem havonta látnánk azt, hogy mennyi bevételünk volt az adott hónapra, hanem sokkal kisebb szegmensben tudnánk vizsgálni a cégnek a működését, mert akkor hetente ezt kifizettük, és tudjuk, hogy ebben a héten ennyi jött be, és akkor ennyi van, és akkor ennyi a marge, ennyi a haszon, és akkor hetente lehet látni. Jó, akkor mi fizetünk naponta, jöhet a kérdés, az meg már hülyeség. De ez mondjuk egy szimpatikus ötlet, ami úgy onnan jön. Most annyi online konferencia volt az elmúlt másfél évben, hogy csak azon nem vettél részt, amit nem akartál. Tehát fizetős, ingyenes, ezt szervezte, azt szervezte, tudod, hogy ki szervezte, oda fizetsz be, tök jó, hozzák a nagyon nagy neveket a magyar marketing szakmából. What? Nagy nevek és magyar marketing egy mondatba. És akkor tehát most már van alternatíva, úgyhogy ki se kell lépni a szobából. És ahogy én most ezt itt nagyon nézegettem ezeket a közösségi médiás dolgokat, nagyon nem tudnak vele mit kezdeni. Tehát ők egy 1950 valamennyiben íródott könyvből inspirálódnak, könyvem 2021 van. Tehát az, hogyha nekem most marketing jellegű problémám van, 3 percen belül találok rá megoldást, és nem az ő vonalukon. Annyi teljesen free, ingyenes, online kérdés-válasz van. Instagramon követsz egy marketinges, írsz rá, figyelj már, ez a kérdésem, 3 perc múlva TikTok videót csinál róla, és erre a kérdésre válaszolnak, és akkor ez így megy. És akkor a szientológusok, meg a TikTokon mit csinálnak? Hát úgy kerestem az első milliómot, hogy eladtam egy házat. Hassza vagy csávó. Tehát zseni. Ott vannak a TikTokon? Igen. Én azon szoktam cringe-elni. Tehát ez teljesen jó. Ott sem mondják el, hogy ők szientológusok. Tehát ott kezdődik megint. Más amúgy nem veszi észre, tehát egy laikus, mit tudom én. Szomszédom nem fogja tudni, hogy ők szientológusok. Ahogy beszél, tehát amikor kimondják, hogy légy a jelenben, meg a etikus vállalkozásvezetés. Tehát ezeket a szavakat, amiket ő használ, meghalmosod, hogy takarodj innen. Fúj. Ezek a szientológus csókák nem tudnak megfelelően működni a közösségi média felületein. Tehát ők még mindig ott járnak, hogy könyv, vagy egy CD-t, az meg az automani CD lejátszó, már érted? Hol hallgassa? Egynek jó, ha télen jeget kaparni, tehát másnak nem tudom használni a CD-ket. TikTokon ugye most van ez a ki emelemes, ki nem emelemes történet, és csak meg kell nézni, hogy adott emelemes üzletkötő alatt kik kommentelik a pozitívat az első 3. Annak a fiókrájai rámész, és akkor csodákat látsz. És akkor onnan jönnek az ismerősök közül ugye a nagy előadó nevek, és akkor ugye rájössz, hogy ezek is itt vannak. Persze, mert most már rájöttek, és szerintem arra, hogy amiről beszéltem is az előbb, hogy ugye a nagy cégekre van ráépítve az egész történet, rá kell menni a kicsire, mert az emberek kezdenek online dolgozni. Igen, kezdenek, már 20 éve is csinálták egyébként, csak így most jött el az input oda, hogy kis részeket kell adagolni kicsibe, és akkor azt magánszemélyekre, egyszemélyes vállalkozásokra is rá lehet ezt fűzni valamilyen szinten. És akkor ezek ott vannak, ott is. De hát amúgy mindenhol. Napjaink egyik legnagyobb motivációs trénere, aki egyébként csarnokokat tölt meg, az ugyanott kezdte, abba a business klubba, ahol én jártam.
Sokan vannak ezek a szientológus trénerek? Gombamód szaporodnak, hál' Istennek az ilyenek. Tehát mindig keresni kell, hogy ki az újabb. De vannak persze. Most ugye van a 8 nagy, megváltó kommandóként mennek mindig együtt nyaralni. Üzleti kapcsolatom volt az egyik ilyen brandépítős sráccal, és az akkor szakadt meg a gyümölcsöző együttműködésünk, amikor egy beszélgetésünkkor elkotyogta, hogy amúgy a Jedi az tök jó, mert ő is volt. Hát mondom, most még anyádba te is. És akkor fogtam azt a szerződést, hogy nem hosszabbítunk. Tehát én alkalmazom ezt a kapcsolat megszakítást, persze, én a legjobban alkalmazom egyébként, de nem hívom fel többet, az kész. Van Magyarországon egy olyan Facebook csoport, hogy KKV marketing csoport. Nem tudom, az így megvan nektek, hogy évekkel ezelőtt ilyen havi szinten írták be, hogy mi ez a Jedi képzés. Szó szerint Jedi képzés, erre nyugodtan rá lehet keresni. Jedi képzésnek hívott impulzust adó képzést. És mindenki elmondta a véleményét, pro-kontra. Tudod mondani, hogy nagyon jó, meg az a szientológus kötyökcsel, tudod, jöttek a kommentek, érted? Egy nagy elismerésnek örvendő valaki írta azt, hogy jó, akkor beszélgetés lezárva, a Jedi képzés már pedig jó. Beszélgetés vége. Mi történik egy Jedi képzésen? Hát nekem arról csak videós összefoglalóim vannak. YouTube-on fent van ez is. Tehát ott a hamusnak mondod, hogy üljön le, meg álljon fel, meg egymást lögdösítek vakon. Tehát ilyen teljesen nem tudom, hogy miről szól az egész. Tehát ilyen Stanley Kubrick féle filmet lehet erről forgatni, hogy fogalmad nincs, hogy mi történik. Valami történik, úgy kívülről marha jó nézni egyébként a sok őrültet, de úgy nem mennél be, tudod? És... Ezek drága képzések? Hát több 100 000 forint. Több 100 000 forintos képzés. Amikor tag voltam, akkor 3 vagy 4-en mentek el erre a Jedi képzésre. Úgyhogy mindenki izgatottan várta, hogy visszanék, és akkor majd szerdán elmondják, hogy mi történt. Mindenki várta. És az egyik srác, egyébként tök normális, tehát tök átlagos, ilyen kicsit csendesebb, mint én, mondjuk nem nehéz, srác, akivel úgy lehetett is beszélgetni, meg voltak ötletei mindig. Ő azt mondta, hogy egyébként ő hazament a Jedi képzésről, és ő újra meg kellett, hogy ismerje a feleségét, a 2 lányát, meg a 2 kutyáját. Mondom, mi van? Tehát milyen ember... Magyarázta. Nem tud, azt mondta, hogy ő meg van világosodva. Tehát én hiszek az ilyen spirituális felemelkedésben, de az nem 2 nap alatt kapod meg 300 000 forintért, hanem itt ami élethosszig tanulod. Kérlek szépen, a legdurvább az, hogy amikor én már tudtam, hogy ez ilyen dolog, és bevallottan egyébként az utolsó 2 hónapot, hogy végig trollkodtam ott. Hát rákérdeztem egy-két ilyen konkrétan, ilyen Xenóra meg ilyenekre, hogy miket mondanak. Erre a kérdésre azt választ kaptam, hogy az nem lényeg. Az a lényeg, hogy az összes tudásunk megvan ahhoz, hogy egy országot vezessünk, és reméljük, hogy ez az idő hamar el fog jönni. Hát az 1984. Tehát az kutyaféle hozzá képest a könyv.